Szóval meg is érkeztünk Teheránba. Így legyen teljesen, vagy így nyanyás, kicsit, vagy rakjam el így, és hogy legyen? Így? Aha, így jó. Így jó. Aha, így tökéletes. Így jó. És mondd el, hogy ez mit szeret szolgál? Ja, hát itt nem, itt takarni kell a fejüket a nőknek. Röviden este vagy. Szóval? Szóval bent vagyunk. Igazából... Igen. Igen, szóval egy órát álltunk sorba a vízumért, hatalmas nagy káosz volt, de borzasztóan cukik voltak. Persze sokkal drágább volt, mint amire számítottunk. Az ilyen number one dolog, amit nagyon kell tudni, hogy Iránban nem működnek a bankkártyák. Igen. És ez elég nagy szívás. Hiába van pénz a bankkártyádon, a Mastercard, meg a Visa, meg semmilyen bankkártya nem működik itt, hanem az semmilyen irániak, amerikai. hát semmilyen nyugati alapú kártyarendszer nem működik, ugyanis Irán hát elég komoly tiltó listán van a nyugat által, és nagyon sok szankció van, és éppen ezért itt nincsen Mastercard és Visa kártyarendszer, hanem az irániaknak van egy saját bankkártyarendszerük. Pozitív hozadéka ennek az egésznek, hogy váltottunk pénzt, és most már elmondhatjuk, hogy milliómosok vagyunk. Kifejezetten. 150 euróért kaptunk majdnem 9 millió 9 millió riált. Riál, bocsánat. Igen. Úristen, majdnem 10 millió Millió, az most itt 9 millió Vagy riállal sétálgatok a kendőben. sétálgat. Nem tudjuk, hogy jól jártunk-e. Elméletileg, Reméljük, hogy jó. nem tudom, az exchange rate szerint sokkal magasabban váltott, ami azért élheti meg neki, mert biztos, hogy jó eurót kapni. Hát szükségük van rá. Biztos, hogy egyszerűen. szükségük van rá, és ezért mentünk És bele, nehéz- hogy nehéz alapvetően ez hozzájutni. neki is jó lehet. Azt nekünk meg. tudtuk, azt Többet. mindenképp tudtuk, hogyha ugye mert ez ilyen féllegális volt szerintem ez a váltás. Húha, hát Csávó is Kifejezetten. padalat számolta ki, igen. hogy mennyit kell adnia, meg mi is a padalat adtuk oda kb. Az eurót. Az biztos, meg én még utána olvastam, hogyha itt a reptéren váltunk, akkor elég nyomott áron Tényleg? kapjuk Jaj, te a utána reált. olvastál. Hát igen, annak tudtam, hogy ha így féllegálisan váltunk, utcai váltónál, akkor ennek nyilván kockázata van, hogy át, de ha nem át, és mondjuk normális, nem lejárt bankjegyeket kapsz, akkor jobban járhatsz, mint a legális váltónál. Balázs, tegyünk be egy jó zenét! Jó, várjál, van is egy tök jó ötletem. برو برو دلم تو رو نمیخواد دیگه دیگه نمیخوام ببینمت برو برو دلم جای دیگه دیگه هست دیگه دیگه نمیخوام ببینمت برو برو دلم تو رو نمیخواد دیگه دیگه نمیخوام ببینمت Hoppá, bocs, félrenyomtam teljesen.
Szóval körbejártuk kicsit az amerikai nagykövetségnek az épületét, amit, hogyha egy kicsit ismeritek a történelmet, akkor tudhatjátok, hogy itt már nincs amerikai nagykövetség, ugyanis 79-ben az iráni tűzdráma miatt eléggé fagyos a kapcsolat az USA és Irán között. Nagyon király túravezetésünk volt, nagyon informatív volt. Ali elmagyarázott nekünk mindent, amit még nem tudtunk, így 79-szel kapcsolatban, meg így a tűzdrámával kapcsolatban, meg amúgy is beszélgettünk egy kicsit így Irán, USA vonatkozásban, meg Irán, Európa vonatkozásban. Nagyon jó volt, én nagyon élveztem, kicsit mint hogyha visszamentem volna az egyetemre. دورها برچیده خونها شستند دورها برچیده خونها شستند خونها شستند جای رنج و خشم و اسیان بوده Teherán sok mindenben különleges, de amire nagyon-nagyon nem számítottam, hogy borzasztóan kedvesek az itteni emberek. Tehát bármikor, amikor segítséget kérünk, akkor mindent elmondanak, el is kísérnek arra a helyre, amit mondjuk éppen keresünk. Tehát ilyen nagyon-nagyon segítőkészek, és érdekes módon nagyon jól beszélnek angolul. Ezen amúgy én nagyon meglepődtem, mert ugye van ez az angol száz gyűlölet Irán felé, ennek ellenére nagyon-nagyon jól beszélnek, úgyhogy ez ilyen nagyon pozitív csalódás volt számunkra. Nagyon furcsa érzésem van, mert nagyon megnéznek a helyiek, úgyhogy vagy látszik rajtam, hogy nagyon külföldi vagyok, vagy furcsán hordom a kendőt, vagy valami nincs rendben. Én vagyok a férfi részlegen, Lili meg a női. Igen, én a nőim vagyok. Itt van mögöttem az Azadi torony, ami egy nagyon fontos turisztikai látványosság, és egész modernnek számít, még a Sah építette, és ez jelképezi Perzsia nagyságát igazából. Egy hatalmas nagy park veszi körül, és nagyon sok ember, ahogy turisták, ahogy helyiek így kiülnek a parkba, teát iszogatnak, mert hogy van olyan bácsi, aki itt körbeviszi a teáját, és meg lehet random venni tőle, és akkor vagy teát isznak, vagy esznek valamit, vagy csak olvasgatnak, úgyhogy ilyen nagyon szuper hangulata van. A belváros az marhára forgalmas, ráadásul nagyon össze-vissza közlekednek, kicsit ilyen ázsiai közlekedési felfogásban, hogy tök mindegy, hogy piros lámpa van, vagy zöld, mindenki megy ide-oda, a kis motorjaikkal, a kis nagyon régi Peugeot taxiaikkal, vagy mi volt az, amit néztünk? Saipa? Saipa, igen. Saipa, ami az itteni iráni, nem tudom, legnagyobb automárka, vagy legalábbis ezt látjuk a legelterjedtebbnek talán. Amire ki akartam hozni ezt az egészet, az az, hogy Teherán egy nagyon nyüzsgő város, de ugyanakkor nagyon élhetővé teszik az ilyenfajta
nagy terek, zöld terek, tele van parkokkal, ahova a kis nyüzsi elől el tudsz vonulni, le tudsz ülni egy kicsit, úgy érzed, hogy a természethez közel tudsz lenni. دیوانه شد ای لولیان یک لولی دیوانه شد یک لولی دیوانه شد دیوانه شد ای لولیان ای لولیان ای لولیان ای لولیان ای لولیان. Elég szürreális élményben volt most részünk. Letámadott egy középiskolás lánycsapat minket. 30-an. Vagy 30-an, vagy 40-en, így letámadtak, így körbeálltak minket, hogy de aranyosak vagyunk, honnan jöttünk, milyen cukik vagyunk, hogy írjunk nekik valamit a kis noteszkéjükbe. Igen, írtam üzenetet, meg feltettek kérdéseket, olyan volt, mint egy Ez egy interjú. Elkezdtek kérdezgetni mindenfélét, mindenhonnan jöttek a kérdések, és így írták a kis jegyzetfüzetbe. Igen, igen. Hát főleg az volt a kérdés, hogy mit gondolunk Iránról, mit hogy gondolunk tetszik, Teheránról. hova megyünk nagyon még, aranyosak ez az voltak. első utunk Igen. itt Iránba. Már megkérdeztük, mi a kapcsolat közöttünk, erre Balázs rögtön rávette, she's my wife. Vicces volt. Igen, mert itt ugye hogy mondjam, a házasság nélküli kapcsolat az kicsit ilyen Hát kevésbé tabu, vagy elfogadott. hogy mondjam, igen. És akkor rögtön mindenki, de cuki! De tök jól beszéltek angolul, és ilyen, nem tudom, ilyen, hát gimi első év lehetett, tehát Igen, de 16 nagyon, év körül nagyon értek. érdeklődőek voltak, nagyon szuper édesek voltak. És nagyon sokszor megdicsértük, milyen szép vagyok, úgyhogy most nagyon jól érzem magam. Akkor a 30 kislány mondja, jaj, nagyon szép vagy, én meg így néztem, ki? Én. Úgyhogy nagyon érik voltak. Úristen. Csináltunk is velük selfie-t. من که ز جان ببریدم من که ز جان ببریدم چون گل قبا بدریدم من که ز جان ببریدم چون گل قبا بدریدم چون گل قبا بدریدم زان رو شدم که عقل من با جان من بیگانه شد بیگانه شد. Ott jönnek a férfiak. Választunk. És ott jönnek a nők. Szóval megkezdtük Iszfaháni utunkat, épp a Bibluszon ülünk, és azt hiszem 7 euró volt a jegy a buszra, amiért kaptunk sütőt, egy dobozni sütőt, narancslevet, igen, hatalmas lábtámasztóikra láttunk, és még tévé is